A nevem Dulce Whitford, és 28 éves vagyok. 2 évtizede, mióta az eszemet tudom, a szüleim a lassú lányuknak hívtak, míg a nővérem, Miranda, harvardi diplomákat és örökségígéreteket gyűjtött. A családi vacsorák során gúnyolódtak a diszlexiámon, kihagytak a családi döntésekből, és a nővéremhez képest csupán töredékét kaptam annak, amit ő, de amikor Miranda diplomaosztóján, a Plaza Hotelben, 350 vendég előtt egy idegen egy borítékot nyújtott át nekem, az mindent megváltoztatott. Ez a boríték felfedte minden hazugságot, amit a szüleim valaha is mondtak rólam. Amit nem tudtak, hogy nagymama mindent látott. Figyelt, hallott és tudott mindent, ami a Whitford családban történt. Hagyott nekem valamit, ami felborította volna az egész Whitford birodalmat. A Whitfordok régi pénz voltak Manhattanben, olyan család, akinek a neve kórházi szárnyakon és múzeumi táblákon tűnt fel. Apám, Gerald Whitford, a Whitford Property St. irányította, egy kereskedelmi ingatlanbirodalmat, amelyet nagymamám, Ellen Lannar, egyetlen brooklyni irodából épített fel 1965-ben. 2024-re a cég értéke $92 millió volt. Diszlexiával születtem, amit 7 évesen diagnosztizáltak. A betűk az oldalon úszkáltak, átrendeződtek, és az egyszerű mondatokból olyan rejtvények lettek, amelyeket 3-szor annyi idő alatt tudtam csak megoldani, mint más gyerekek. A szüleim válasza nem a támogatás, hanem a szégyen volt. 12 évesen magántanárokat fogadtak Mirandának hegedűleckék a Juilliardban, francia nyelvű oktatás, sat felkészítés egy Princeton öreg diákkal, aki óránként $400 kért. Amikor megkérdeztem, hogy kaphatnék-e segítséget az olvasásban, anyám, Priscilla csak sóhajtott. Dulce, már így is annyit költöttünk szakértőkre. Előbb-utóbb el kell fogadnunk, hogy vannak gyerekek, akik nem az iskolai teljesítményük alapján értékelendők. 12 éves voltam. Elhittem neki. Így hát megtanultam magam alkalmazkodni. Az audiokönyvek váltak a mentőövemmé. Kidolgoztam egy vizuális jegyetelési rendszert, diagramokat és folyamatábrákat, amelyek segítettek feldolgozni az információt olyan módon, ahogyan a hagyományos olvasás nem tudott. Minden vasárnap délután vonatra szálltam, hogy elutazzak nagymamám, Ellen Lannar lakásába az Upper West Side-on, ahol órákon keresztül ült mellettem, és mesék segítségével magyaráztál a fogalmakat a tankönyvek helyett. Dúli, mondta egyszer, kezével lefedve az enyémet, lassabban olvasol, mint a többiek, de olyan dolgokat látsz, amiket mások elmulasztanak. Ez nem fogyatékosság, drágám. Ez egy másfajta látásmód. Akkoriban nem értettem meg teljesen, mit is akar mondani. Később azonban rájövök, de előbb túl kellett élnem még 19 évet, mint a Whitford család kínos titka. 2018 karácsonya különösen emlékezetes volt. 20 rokon gyűlt össze a mahagóni asztal körül a szüleim Upper East Side-i házában. Kristálycsillárok világítottak, a vacsorát catering szolgálták fel, és mindenki a Whitford családi tökéletesség éves előadását figyelte. Apám, asztal végén állva, boros poharát felemelve kezdett beszélni. Szeretnék bejelenteni valamit, mondta, hangjában a vezetői tekintély, amely olyan volt, mintha a bőrébe épült volna. Mirandát felvették a Harvard jogi iskolába, teljes ösztöndíjjal. A taps és az öröm kiáltásai zengték be a szobát. Miranda pirult, szokásos szerénységével. A legidősebb lányom, folytatta Gerald, büszkén, lesz az első Whitford, aki 3 generáción belül Harvardba kerül. A család és a cég jövője egy új irányba haladt, és Miranda, a fiatal tehetség, akit mindenki csodált, elindult a csúcsok meghódítása felé. A tapsvihar csak fokozódott, amikor Richard nagybácsi barátságosan megveregette Miranda vállát, míg Catherine néni könnyes szemmel törölgette a szemeit egy szalvétával. Az asztal végén apám figyelme egy pillanatra rám terelődött. És Dólie, kezdte, de a hangja hirtelen megfakult. Nos, Dólie is itt van. A rokonok közül néhányan nevetgélni kezdtek,
de az a nevetés valahogy furcsa és kényelmetlen volt. Miranda nem állt ki mellettem, hanem ő is nevetett, mintha ez lenne a természetes reakció. Én csak a tányéromra bámultam, a sült bárányt homályosan láttam, a könnyek elfojtásának próbálkozásai miatt. Az asztal alatt egy kéz kereste az enyémet. Vékony ujjak, papírvékony bőr. Nagymama Eleanor, aki velem szemben ült, gyengéden megszorította a kezem. Amikor felnéztem, a szemeiben valami erőteljes tüzet láttam, mintha haragudna a saját fiára. Szó nélkül maradt, de 3 hónappal később felhívott az otthonába, hogy meg akar mutatni nekem valami fontosat. Akkor még nem tudtam, hogy az a karácsonyi vacsora, az a pillanatnyi kegyetlenség 20 szemtanú előtt valami hatalmas dolog elindítását jelentette, amely 5 év múlva robbanna ki. A 2022-es állami egyetemi diploma után, nem egy Ivy League intézményben végzettként, megpályáztam egy pozíciót a Whitford Properties-nél. Bizonyítani akartam, hogy én is hozzájárulhatok, hogy a családi vállalkozás az én utam is lehet. Apám beleegyezett, hogy felvegyen adminisztratív asszisztenzonnek, a fizetésem évi $40,000 volt. Ugyanabban a hónapban Miranda a főjogtanácsos lett, a fizetése pedig $280,000 plusz prémiumok. Az én feladataim közé tartozott a dokumentumok fénymásolása, konferenciatermek lefoglalása és kávéhozása olyan vezetőknek, akik soha nem tanulták meg a nevemet. Egyetlen meetingre sem hívtak meg, egyetlen szerződést sem mutattak meg. De figyeltem és hallgattam. A másolószobában eltöltött hosszú órák alatt felfedeztem valamit magamban. Képessé váltam arra, hogy észrevegyem azokat a mintákat, amelyeket mások nem láttak. Amikor az ügyvezetők a folyosón üzletekről beszéltek, diagramokat skicceltem a felek közötti kapcsolatok, a pénzáramlás és a lehetséges konfliktusok ábrázolására. Egy olyan készség volt, amelyet a szövegértési nehézségeim kompenzálására fejlesztettem ki, és most valami egészen másra vált. Nagymama Eleanor tanított meg erre. Azokban a vasárnap délutánokban, amikor nála voltam, régi szerződéseket terített el a cég korai éveiből, és megmutatta, hogyan kell őket olvasni, nem szóról szóra, hanem rendszereként, struktúráként. Apád úgy olvassa a szerződéseket, mint egy ügyvéd, mondta egyszer 2019-ben, közvetlenül azután, hogy az egészsége kezdett romlani. Azért nézi őket, hogy mit tudna kihasználni. Te mint egy építész olvasod. Látod, hogyan kapcsolódnak össze a darabok. Aznap egy kis fadobozt is a kezembe nyomott, mahagóni, sárgaréz zsanérokkal. Tartsd biztonságban, mondta. Még ne nyisd ki. Amikor szükséged lesz rá, tudni fogod. Hazavittem a dobozt, elrejtettem a szekrényemben, és igyekeztem elfelejteni nagymama furcsa szavait. 2019 márciusában, Eleanor nagymama lakásában. Egy hideg téli napon, 82 éves korában, nagymamám már nem volt az a energikus asszony, akit gyerekként ismertem. Teste vékonyra fogyott, ezüst hajának finom tincsei az öreg fotel karfáján pihentek, de a szemei, azok a bölcs, éles tekintetű szemek, egy cseppet sem veszítettek az élességükből. Ülj le, Dulce, mondta, és én leültem vele szemben a nappaliban, ahol annyi vasárnap délután töltöttem el. A falakat régi fényképek díszítették, Ellen Lanner, amint az első brooklyni ingatlanját alapozza meg 1965-ben, a polgármesterrel, Covell kezet fogva, és 1987-ben, amikor elnyerte a női üzletember díjat. De egyetlen kép sem volt apámról, aki a vállalat élén állt volna. Én építettem fel a Whitford ingatlanokat a semmiből, mondta, hangjában az évtizedek keménysége hallatszott. Egy iroda, egy titkárnő, 60 évnyi munka. A te apád itt megállt, és az arcán egy keserű árnyék futott végig. Az öröksége volt. Ő nem építette fel. Nincs fogalma arról, mit jelent valamit létrehozni. Nagymama, ő az embereket a végzettségük, a diplomáik, a tárgyalótermekben való teljesítményük alapján ítéli meg, válaszoltam, de ő előre hajolt.
Én az embereket az alapján ítélem meg, hogy hogyan bánnak azokkal, akik nem tudnak védekezni. És te, Dulce, te vagy az egyetlen a családban, aki tud kedves lenni. A kezébe nyomta a fából készült dobozt. Van benne valami, ami segíthet neked valamikor, de még nem készültél fel rá. Geralt sem. Amikor eljön az idő, amikor ő megmutatja neked, hogy ki is ő valójában, tudni fogod, mit kell tenned. Kérdezni akartam, mit jelentett mindez, mi lehetett a dobozban, és miért engem választott, de ő hirtelen váltott témát, és a időjárásról, a kertjéről, az olvasott könyvéről kezdett beszélni. 18 hónappal később ő már nem volt itt. Hasnyálmirigyrák. A hospice-ban tartottam a kezét, az egyetlen családtag, aki mellette ült. A doboz érintetlen maradt a szekrényemben. 2024 áprilisában, egy keddi délutánon érkezett az e-mail. Az üzenet tárgya, pozíció átszervezése bizalmas. Kedves MS Whitford, a folyamatos szervezeti optimalizálás részeként a jelenlegi pozíciója megszüntetésre kerül. Hatályos 2024. július 1-től. A HR fel fogja venni önnel a kapcsolatot a végkielégítési lehetőségekkel kapcsolatban. 3-szor olvastam el. A betűk táncoltak előttem, újra és újra ugyanabba a megsemmisítő üzenetbe süllyedtek, kirúgtak. Aznap este sokáig maradtam, fájlokat rendezgetve, amiket soha senki nem néz meg. A vékony falon, ami elválasztotta az irodámat apám sarokirodájától, hallottam a hangokat. Gerald és Priscilla beszélgettek. Nem lehet itt, amikor Miranda átveszi. Apám mondta, rossz fényt vet ránk. A vezérigazgató nővére titkárnőként. Az emberek kérdezni fognak. Milyen kérdések? Miért nincs vezetői pozícióban? Miért nem léptettük elő? Egy szünet. Miért olyan, amilyen? Anyám válasza halkan, szinte gyengéden érkezett. Mindent megtettünk érte, Gerald. Néhány gyermeknek egyszerűen nincs ahhoz tehetsége. Pontosan. Tehát el kell mennie. Generózus végkielégítést adunk neki. Találhat valami mást, ami jobban megfelel a képességeinek. A tenyerem a falhoz nyomtam. $42,000 egy évben. A stúdiólakásom Queensben, amit 2 lakótársal osztottam meg, havi $1,800 került. Nem volt megtakarításom, semmiféle biztosítékom. 2 hónapon belül hajléktalan lennék, ha elveszíteném ezt a munkát. De nem a pénz hiánya szorította össze a mellkasomat, hanem a gondolat, ami a csontjaimba fagyott, mint a dér. Ha ezt hagyom, ha elfogadom azt a képet, amit rólam alkottak, akkor az életem hátralévő részét csupán a család kudarcaként élném le. Nem azért, mert valójában kudarcot vallottam, hanem mert soha nem kaptam lehetőséget a sikerre. Holnap Miranda diplomázási bulija következett. Kíváncsi voltam, milyen további bejelentéseket tervezett apám. 2024. május 15-én a Plaza Hotel Grand Ball terme megtelt 350 vendéggel. Üzleti partnerek, befektetők, fehérgalléros ügyvédek, távoli rokonok, akiket alig ismertem fel. Az üvegcsillárok prizmás fényt szórtak a sejem asztalterítőkre. A sarokban egy 12 fős zenekar Gershwinté játszott. Ez volt Gerald Whitford királysága, a színpad, ahol a patriarchaként, a mogulként, a mindennel rendelkező férfiként játszotta a szerepét. Az ajtóban állva, a ruhám szegélyét húzogattam, fekete, egyszerű, $79 zaradarab, amit a fizetésemért tudtam megengedni magamnak. Mindenki más csillogott a designertől származó estéi ruhákban és szabott öltönyökben. Anyám megállított, mielőtt helyet tudtam volna foglalni. Dulce. Priscilla tekintete végigfutott a drogériából vásárolt sminkemen és a kopott sarkú cipőmön, ajkai vékony vonalláprés előttek. Nem találtál valami szebbet? Ez van nekem. Nos, igazította meg a Cartier karkötőjét,
a 27-es asztalnál fogsz ülni, a szolgálati bejárat közelében. Ne próbálj túl nagy figyelmet magadra vonni. Természetesen. És Dulce, közelhajolt, Chanel no. 5 illata elborított. Ma este mörendő estéje van. Akármilyen érzéseid is vannak, akármilyen sérelem, amire jogot formálsz, tart magadban. Ne hozd ránk a szégyent. Mielőtt válaszolhattam volna, már el is sétált. A 27-es asztal a bálterem hátsó részén helyezkedett el, részben egy oszlop mögött rejtve. Az asztaltársaim távoli unokatestvérek voltak, akikkel talán 2-szer találkoztam. A helyemről láttam a főszínpadot, Miranda hatalmas portréját Hayward köntösében, a banneren a felírást. Gratulálunk, Miranda Whitford, Hayward jogi kar 2024-es osztálya. A bejárat közelében egyedül állt egy ezüst hajú férfi szürke öltönyben. Nem keveredett a tömegben, nem evett, csak figyelt. A tekintete átsuhant az elárasztott teremben, és valami hideg futott végig a gerincemen. Este 8 óra 30 perckor a zenekar elhallgatott. A fények elsötétültek. Egy reflektor világította meg a színpadot, ahol apám állt. A pezsgős poharát emelve így szólt: hölgyek és urak, köszönöm, hogy ma este csatlakoztak hozzánk, hogy megünnepeljünk egy rendkívüli fiatal nőt. A taps már azelőtt elkezdődött, hogy befejezte volna a mondatot. Miranda a Hayward jogi karának legjobb 5%-ában végzett. Zöystis Reynoldsnál gyakornokoskodott, és a múlt hónapban rekordidő alatt lett partner a Sullivan és Cromwellnél. Gerald hangja tele volt büszkeséggel. De ma este nem csak az ő teljesítményét ünneplem. Bejelentem a jövőjét. Miranda felment a színpadra, ragyogóan az Emerald Valentino ruhában. Hatályba lépésével Miranda Whitford az én egész örökségem örököse lesz a halálom után. A Park Avenue 7 és 40 szám alatt található családi otthonunk, amelynek értéke jelenleg $13 millió rúg, egy Tesla Model S Plaid, és ami a legfontosabb, a Whitford Properties vezérigazgatói posztja, amikor én nyugdíjba vonulok. Ekkor a terem megtelt éjjenzéssel. A tapssal egy időben a kamerák villanása is felcsillant, míg Miranda, lágy eleganciával, az arcát törölgette. 350 ember ünnepelt, és senki sem fordította a tekintetét a 27-es asztal felé. A mellettem ülő unokatestvérem, akit 8 évvel ezelőtt egy temetésen ismertem meg, halkan odahajolt hozzám. Hát, ez elég érdekes, nem? Kérdezte. Mit jelent ez számodra? Kinyitottam a számat, majd azonnal be is csuktam. Mit is mondhattam volna? Hogy éppen most töröltek el a saját családom életéből? Hogy a levél, amit a postaládámban találtam, csupán a kezdet volt? Hogy minden egyes félelmem arról, hogy értéktelen vagyok, most nyilvánosan megerősítést nyert mindenki előtt, aki számított? A taps lassan elhalt. Miranda megölelte az apánkat. A fényképezőgépek kattogtak, és a tömegen át egy ezüst hajú férfi közeledett felém. Lassan, megfontoltan jött, mintha egész életében erre a pillanatra várt volna, majd megállt az asztalomnál. Közelről láttam, hogy idősebb, mint hittem, valahol a 60-as évei elején járhatott, mélyen ülő szemekkel és a bíróságok világában egyett, óvatos testtartással. Miss Whitford. Szólított meg. Igen, az vagyok. Egyenesen ültem fel a székemben. Segíthetek valamiben? A nevem Jonathan Ellis. Előhúzott egy névjegykártyát a zakója zsebéből. Tejfehér, dombornyomott Morrison és Blake. Ügyvédek. Folyta. Én voltam a nagymamád ügyvédje. A nagymamám, a szavak úgy hatottak rám, mint egy ütés. Eleanor 3 éve hunyt el. Tudom. Nem ült le, nem enyhült a hangja. Hagyott számodra valamit nagyon konkrét utasításokkal, hogy mikor kell átadni. A zakója belsejéből előhúzott egy tejszínszínű borítékot, amely nehéz papírból készült, vörös viaszpecséttel zárva,
amelyen közjegyzői pecsét állt. Mi ez? Kérdeztem. Az ő végrendelete. Az igazi. Suttogta, a hangja lesült. Ami a te apád előtt nem létezik. Bámultam a borítékra. A közjegyzői pecsét a Morrison és Blake feliratot viselte. 2019. szeptember 12. 5 hónappal azután, hogy azon a vasárnap délutánon a nagymamám átadott nekem egy fából készült dobozt. Nem értem. Mondtam. A nagymamád kifejezett utasításokat adott. Ezt a dokumentumot azon a napon kell átadnom, amikor az apád nyilvánosan elüldözött téged. Alice a színpad felé nézett, ahol Gerald és Miranda még mindig a tapsviharban fürdőztek. Azt hiszem, ez éppen most történt meg. A kezeim remegni kezdtek, ahogy átvettem a borítékot. Emer, Alice, mi van itt? Először láttam valami szinte melegséget a szemében. Emeres, Eleanor azt mondta, hogy mondjam neked, agesz Dulcenak azon a napon, amikor Gerald megmutatja neki, hogy valójában ki ő, akkor készen áll majd. Igazította meg a nyakkendőjét. Kérdéseid esetén elérheted őt. Itt van a kártyám. Majd megfordult és eltűnt a tömegben. Hirtelen úgy éreztem, hogy nem tudok lélegezni a bálteremben. Átpréselődtem a szolgálati bejáraton, és egy üres folyosóra találtam a konyha közelében. A fluoreszkáló világítás zümmögött a fejem fölött. Az ünneplés hangjai távoli zúgássá halványultak. A kezeim remegve bontották fel a viaszpecsétet. A szoba sarkában egy vastag, jogi szövegekkel teli irat hevert. 3 oldal, tele apró betűkkel és jogi terminológiával. A dátum a papíron 2019. szeptember 12-e volt. Lassan, óvatosan olvastam, miközben a szavak szinte elúsztak a szemem előtt, de megpróbáltam összpontosítani. Én, Eleanor Margaret Whitford, épeszű és egészséges elmével és testtel, ezennel visszavonom minden korábbi végrendeletemet, és kijelentem, hogy ez az utolsó akaratom. A szemem megakadt egy bekezdésnél a szöveg közepén. Unokámnak, Dulce Olne Whitfordnak 51%-át hagyom a Whitford Properties LLC részvényeimből, amelyek jelenleg körülbelül 47 millió dollárt érnek, valamint minden, ezekhez kapcsolódó szavazati jogot. Ismét és ismét elolvastam. 51%-os irányító részesedés. A végrendelet folytatódott. Ezt az örökséget teljes tudatában adom át fiam, Gerald, Dulcehoz való bánásmódjának. Őt kizárták, leértékelték és megfosztották a lehetőségektől, nem a képessége hiánya miatt, hanem a támogatás hiánya miatt. Duli nem lassú. Dulit elhagyta mindenki. És nem engedem, hogy apja előítéletei továbbra is érvényesüljenek a halálom után. A torkomban gombóc akadt. Nagymamám mindent látott. Ahhoz, hogy ezt az örökséget aktiváljam, Dulcenek hivatalosan kérelmeznie kell egy sürgősségi igazgatósági ülést 72 órán belül, miután megkapta ezt a dokumentumot. Ha nem cselekszik ezen az időkereten belül, a végrendelet érvénytelen lesz, és minden vagyon a 2015-ös végrendeletem szerint fog átszállni. 72 óra. A határidő május 18-án este 8 óra 30 percre esett. A hideg falnak dőltem, a dokumentumot szorosan ölelve a mellemhez. Nagymamám egy fegyvert adott a kezembe. Most el kellett döntenem, hogy elég bátor vagyok-e ahhoz, hogy használjam. Amikor kiléptem, Jonathan Ellis várt a kabátmegőrzőnél. Olvastad? Kérdezte. A 72 órás záradékot? A hangom megremegett. Miért tette ezt bele? A nagymamát tudta, ki vagy, Miss Whitford. Még egy kártyát nyújtott át, rajta egy személyes telefonszámmal. Tudta, hogy ha korlátlan időt ad, talán meggyőzöd magad, hogy ne cselekedj. A határidő nem büntetés. Ez engedély arra, hogy ne várj tovább arra, hogy a családod megváltoztassa a véleményét rólad, hogy elvedd, ami jogosan a tiéd.
Rátekintett az órájára. A határidő május 18-án este 8 óra 30 perc. 3 napod van. Ha tovább akarsz lépni, hivatalosan kérelmezned kell egy sürgősségi igazgatósági ülést. Segíthetek megfogalmazni. A bálterem ajtaján át láttam apámat, aki még mindig a színpadon pózolt Mirandával a fényképezőgépek előtt. Anyám a vendégek között járt, gratulációkat fogadva, mintha ő maga érdemelte volna ki őket. Ha ezt megteszem, ha érvényesítem a végrendeletet, minden kapcsolatot tönkreteszek, ami még maradt. A szüleim sosem fognak megbocsátani. Mörendő árulásként fogja felfogni. De ha hallgatok, elfogadom az ítéletüket. Pontosan azzá válok, aminek mindig is mondtak, a kudarcá, a lassúvá, a lányává, akit nem számítanak. Miss Whitford. Alice hangja átvágott a gondolataim forgatagán. A nagymamád hitt benned. Az életének utolsó 3 évét arra számba töltötte, hogy felkészítse ezt a pillanatot. A kérdés az, hogy te hiszel-e magadban? Az éjszaka sötétkében, a kislakásomban, ahol a falak szinte összeszorították a levegőt, a kezeim között tartottam a végrendeletet. Az elegáns aláírás, amely egy olyan nő nevéhez fűződött, aki karácsonyi vacsorák alatt fogta a kezem, és megtanított arra, hogyan olvassam a szerződéseket úgy, mint az építészeti terveket, most különös súlyt kapott. Holnap felhívlak, mondtam, és tudtam, hogy meg kell kérni azt a bizonyos igazgatósági ülést. Alice arcán egy apró mosoly jelent meg. Azt mondta, hogy meg fogod tenni. Egy pillanatra megálltam, hogy megosszam valami fontosat. Ha valaha alábecsültek azok, akiknek hinned kellett volna, ha tudod, milyen érzés, amikor elutasítanak, kérlek, írd be a kommentek közé, hogy elég. Hadd tudjam, hogy nem vagyok egyedül ebben. És ha kíváncsi vagy arra, mi történt, amikor beléptem az igazgatósági terembe, törc velem, mert most csak elkezdődött a történet. Aznap este, a kis királynői lakásomban, végre kinyitottam a fából készült dobozt. A szobatársaim már aludtak, a szobát csak a kinti lámpa narancsárga fénye világította meg, amely csíkokat vetett az ágyamra, ahol keresztbe ücsörögtem, a mahagóni doboz az ölemben. A réz zsanérok nyikorgása hallatszott, ahogy felemeltem a fedelet. Benne egy kézzel írt levél Ellenertől, egy elhalványult dokumentum az 1965-ös dátummal, és egy modern USB meghajtó, amely nyilvánvalóan sokkal később került hozzá. Először a levelet vettem kézbe. Legkedvesebb Dulce, ha ezt olvasod, akkor Jonathan elvégezte a dolgát, és apád pontosan azt tette, amitől féltem. Sajnálom, hogy nem tudtalak megvédeni, amíg éltem, de most már tudlak. Az enclosed dokumentum az eredeti partnerségi megállapodás 1965-ből, amikor megalapítottam a Whitford Property St. 2 kollégával, akik már régóta elmentek. Az apád sosem látta ezt. Azt rögzíti, hogy a megalapítók részvényei állandó szavazati joggal bírnak, amelyeket nem lehet csökkenteni vagy átruházni az igazgatóság jóváhagyása nélkül. Az USB-en valami más is van, amit apád remélt, hogy elfelejtek. 2018-ban Gerald javasolta a szavazati jogaim csökkentését 51%-ról 10%-ra. Az indoka az volt, hogy túl öreg vagyok a modern üzlet megértéséhez. A valós indok az volt, hogy irányítást akart, és én az útjában álltam. Az igazgatóság 2 szavazattal elutasította a javaslatát. Én voltam az egyik szavazó. Soha nem felejtettem el, mit próbált tenni. És soha nem tudtam megbocsátani neki, ahogyan téged bántalmazott, hogy ezt igazolja. Mintha azzal, hogy csökkentettelek, bizonyította volna, hogy nem vagyok alkalmas. Használj ezzel bölcsen, Dulce! Ne bosszúra, hanem igazságra. Szeretettel, nagymama Ellenar. Rádugtam az USB-t a laptopomra. A fájl neve igazgatósági ülésjegyzőkönyv, 2018 március volt. Apám kísérlete, hogy saját anyától elvegye a hatalmat,
dokumentált és időbélyeggel ellátott bizonyíték. 2018. május 16. 9 óra 1 perc. Margaret Coleman válaszolt a második csengetés után. Dooley Whitford. A hangja olyan volt, mint valakié, aki évtizedek óta dohányzik, és még hosszabb ideje nevet. Már vártam, mikor hívsz. Tudod, ki vagyok? Édesem, a nagymamád és én együtt építettük Brooklyn felét az 1970-es években. Folyamatosan rólad beszélt. Egy pillanatnyi szünet. A végrendeletről is mesélt 3 évvel ezelőtt, éppen mielőtt elment. Szorosan megmarkoltam a telefonomat. Akkor tudod, mit fogok tenni? Tudtam, mivel foglalkozik a gondolataid. Margaret hangja megváltozott, élesebbé és üzletiesebbé vált. Sürgős igazgatósági ülés szeretnél kérni? Ehhez 3 igazgatósági tag aláírása szükséges. Én egy vagyok. 2 másikra lesz szükséged. Segíthetek megtalálni őket? Töprengett el. Jobban is tudok ennél. A háttérben papírok zörögtek. Gerald Whitford nem olyan népszerű, mint gondolja. A vezetési stílusát nevezzük autokratikusnak. Legalább 4 igazgatósági tag magánvéleményt nyilvánított, miszerint aggódik. Csak először kell valakinek lépnie. Remény gyúlt a szívemben. Ki az? Kérdeztem. Richard Holloway. Susan Park. Azonnal javította magát. Susan Parker. Mindketten már megélték Gerald dühét zárt üléseken. Hívok néhány embert. Egy pillanatra megállt. Dooley, meg kell értened valamit. Ez nem lesz kellemes. Az apád harcolni fog. A nővéred is harcolni fog. Szörnyű dolgokat fognak mondani. Még soha nem mondtak szörnyű dolgokat? Válaszoltam. Legalább most válaszolhatok. Margaret felnevett, hangja meleg és őszinte volt. Eleanor mindig mondta, hogy acél van a csend mögött. Kezdem látni, mit értett ez alatt. Megköszörülte a torkát. Az indítványt ma éjjel elkészítem. Igazgatósági ülés kérése, május 18-án, 10 órakor, Whitford Toron, 42. emelet. Köszönöm, Margaret. Még ne köszön. Akkor köszönd meg, amikor már ott ülsz abban az igazgatósági teremben. Másnap, május 17-én, Gerald 16 órakor tudta meg az igazgatósági ülést. Ezt tudom, mert Miranda 45 perccel később hívott, hangja feszülten visszafogott dühtől remegett. Mit tettél? Kérdezte. Én éppen a Whitford Properties irodájában ültem a kis fülkémben, és azt tettem, mintha fájlokat rendszereznék. Nem tudom, miről beszélsz. Apának érkezett egy értesítés az igazgatóság titkárnőjétől. Sürgős ülés holnapra, Margaret Coleman és 2 másik igazgatósági tag kérésére. Egy pillanatnyi csend következett. Margaret Coleman 15 éve nem kért semmit. Mit tettél? Talán aggályai vannak a céges vezetés körül. Ne játszadozz velem, Dooley. Miranda hangja megremegett. Ha meg akarsz szégyeníteni minket, ha valami jelenetet akarsz csinálni, csak a munkámat végzem, Miranda. Ugyanúgy, mint mindig. A vonal végén hallottam, ahogy leteszi a telefont. 20 perccel később Gerald dübörgött el a fülkém mellett az irodája felé. Nem nézett rám, mintha nem is léteznék, csak becsapta az ajtót, ami még a falon is megrázkódott. Hallottam a telefonbeszélgést. Ridiculous waste of time. Margaret valószínűleg már megőrült. Foglalkozunk az aggályaival, aztán haladunk tovább. Nem aggódom. Dooley, Istenem, Miranda alig tud elolvasni egy táblázatot. Nem jelent veszélyt senkire. Elmosolyodtam. 28 év után először az, hogy alábecsülnek, előnynek tűnt. Aznap este,
a lakásomban készültem. Kinyomtattam 3 példányt a végrendeletről, letöltöttem a 2018-as igazgatósági ülés jegyzőkönyvét a telefonomra tartaléknak, írtam egy rövid nyilatkozatot, nem vádat, csupán a tények bemutatását. Jonathan Ellis megerősítette, hogy ő lesz a hitelesítő ügyvéd. Margaret 23 órakor üzent. Az indítványt benyújtottam. Holnap találkozunk. Nagymamád büszke lenne rád. Éjjel alig aludtam, de most nem a szorongás tartott ébren, hanem az izgalom. 2024. május 18-a, reggel 9 óra 45 perc. Whitford torony. A lift megállt a 42. emeleten, ahol a padlótól a mennyezetig érő ablakok és az olasz márvány pompázott. Ez a fajta vállalati fényűzés kifejezetten arra készült, hogy megfélemlítsen. Kijöttem a liftből egy kölcsönzött szürke zakóban, amely túl nagy volt rám, és a Goldville-ből vásárolt bőrraktatáskát hoztam magammal $12. A biztonsági őr a tárgyalóterem ajtajánál feltartotta a kezét. Név? Kérdezte. Dooley Whitford. Ellenőrizte a táblagépét, és elkomorult. Ön nem szerepel az engedélyezett résztvevők listáján. Én a Whitford Properties alkalmazottja vagyok, és ügyem van a vezetőséggel. Hölgyem, ez egy korlátozott ülés. Nem engedhetem be. Van valami probléma? Hallottam Miranda hangját mögöttem. Megfordultam, és láttam, hogy tökéletesen néz ki, tengerészkék öltöny, hermes sál, az a viselet, ami a tárgyalótermekhez illik. Dooley. A mosolya nem ért el a szeméig. Mit keresel itt? Információt szeretnék bemutatni a vezetőségnek. Információt? Nevetett Miranda, éles, szimpadias hangon. Miről? Te a másoló szobában dolgozol. A bemutatóm tartalma bizalmas. Még azt sem tudod, mit jelent az ROI. A befektetés megtérülése. Nem olyan bonyolult. Miranda mosolya elhalványult. Mielőtt válaszolhatott volna, apánk megjelent a folyosó végén, 2 vezető ügyvezető kíséretében. Mi folyik itt? Kérdezte. Dulce részt akar venni a vezetőségi ülésen, mondta Miranda. Csak azt magyaráztam, hogy ez nem lehetséges. Gerald úgy nézett rám, mint egy foltra, amit nem tudott teljesen eltüntetni. Dooley, menj vissza az íróasztalodhoz. Ez nem téged érint. Valójában hallatszott egy hang a tárgyalóteremből. Igen, érint. Margaret Coleman jelent meg az ajtóban. 72 éves, ezüst hajjal, a csendes tekintélyével, mint aki már akkor birodalmakat épített, amikor Gerald még pelenkában volt. Meghívtam őt. Jogában áll szót kérni a vezetőségtől. Margaret mosolygott. Engedjétek be. Gerald állkapcsa megfeszült. Egy pillanatra azt hittem, fizikailag megpróbálja majd blokkolni az ajtót, de Margaret Coleman 32 éve volt a testület tagja, a hatalma abban a szobában meghaladta az övét. Rendben. Apám hangja jéghideg volt. Hadd beszéljen. Majd meglátjuk, mennyi időbe telik, míg megszégyeníti magát. A tárgyalóterem kisebb volt, mint gondoltam. Egy ovális, polírozott diófából készült asztal körül 12 bőrszék állt, a falakon pedig múltbeli ügyvezetők portréi, köztük nagymamám, Eleanor képe, akinek festett szemei úgy tűnt, mintha a kandallóból figyelnének. 12 testületi tag foglalta el helyét, Gerald az asztal végén, Miranda a jobbján, aki még nem volt hivatalosan tag, de úgy tűnt, hogy ott a helye. Én a távolabbi székhez irányítottak, a vállalati kormányzás gyerekasztalához. A sarokban Jonathan Ellis ült aktatáskájával. Megfogta a tekintetem, és egyszer bólintott. Robert Hurtley, a testület elnöke, egy 60-as éveiben járó, tekintélyes férfi, aki évtizedek óta ismerte a nagymamámat, megnyitotta az ülést. A sürgős ülést Margaret Coleman, Richard Holloway és Susan Parker kezdeményezte.
Margaret, te következel, mondta Robert, miközben a figyelem ránk irányult. Margaret Rose felállt. Köszönöm, Robert. Röviden fogok beszélni, intett felém. Az ügy, amelyről szólni szeretnék, egy nemrégiben napvilágra került dokumentum, amely a cég tulajdonosi struktúráját érinti. Most átadom a szót Dooley Whitford kisasszonynak. Minden szem rám szegeződött, Miranda gúnyosan elmosolyodott, Gerald pedig úgy dőlt hátra a székében, mintha unalma a plafonig emelkedne. Felálltam, a kezeim stabilabbak voltak, mint vártam. Köszönöm, Emeres Coleman, és köszönöm a vezetőségnek, hogy lehetőséget adtak a megszólalásra. Kinyitottam a portfóliómat. Amit most bemutatok, lehet, hogy meglepetésként ér néhányukat. Kérem, csak hallgassák meg a bizonyítékokat, mielőtt bármilyen következtetést levonnának. Gerald hangosan sóhajtott. Figyelmen kívül hagytam. Mielőtt folytathattam volna, apám felemelte a kezét. Elnézést, Robert, de mielőtt pazarolnánk a vezetőség értékes idejét. Gerald lassan felállt, mintha minden mozdulatát megfontolta volna. Szükségem van némi háttérinformációra. Gerald, kezdte Margaret, Dulce az én lányom. Hangjában az a leereszkedő melegség csendült, amelyet nehéz ügyfeleknek szokott használni, és szeretem őt, de nem kvalifikált arra, hogy bármilyen üzleti ügyben megszólaljon a vezetőség előtt. Adminisztratív szerepkörben dolgozik. Nincs jogi végzettsége, sem pénzügyi háttere, sem stratégiai tapasztalata. Miranda közbeszólt, a hangjában hamis szimpátiával. Deweynek diszlexiája is van. Nehézségei vannak az olvasással. Próbáltunk segíteni neki, de csak vállat vont. Néhány korlátot nem lehet csak úgy legyőzni. Néhány igazgatósági tag kényelmetlenül mozdult. Amit itt látunk, folytatta Gerald, egy problémás fiatal nő hisztériája, talán a Miranda diplomaosztó buliján tett bejelentés miatt. Testvéri féltékenység, Emer Whitford. Robert Hurtley hangja, akár egy kalapács, vágott közbe. Lesz lehetősége válaszolni, de Miss Whitford kérte ezt az időt, és joga van használni. Gerald leült. Az arca következményeket ígért. Miranda összenézett velem, és a szájával formálta, megszégyeníted magad. Rájuk néztem, apámra, a nővéremre, és valami megváltozott bennem. Nem düh, hanem valami hidegebb, tisztább. Ők nem próbáltak megvédeni engem. Még csak a céget sem akarták védeni. A saját történetüket próbálták megóvni, ahol én senki vagyok. Köszönöm, Emer Hurtley, mondtam, miközben előhúztam a dokumentumot a portfóliómból. Ma nem az olvasási képességemről fogok beszélni. Erről fogok beszélni, emeltem fel a végrendeletet. A teremben hirtelen csend lett. Ez Eleanor Margaret Whitford, a cég alapítójának utolsó végrendelete, amelyet 2019. szeptember 12-én hitelesítettek. Gerald arca elsápadt. Ez lehetetlen. Szólalt meg folytott hangon. Az anyám végrendeletét 2015-ben hajtották végre. Van egy példányom. Önnek a korábbi végrendeletéből van példánya. Hangom nyugodt maradt. Klinikai. Az New York-i öröklési törvények értelmében. A következő pillanatban a szoba feszültsége a tetőfokára hágott, ahogy az új végrendelet, mint egy váratlan vendég, belépett a beszélgetésbe. Ez a végrendelet automatikusan érvényteleníti az összes korábbi testamentumot, kezdtem, miközben a dokumentumot a táblára helyeztem. 4 évvel azelőtt készült, mindaz, amivel a többiek rendelkeztek. Robert Hurtley szemét ráemelve figyelmesen tanulmányozta a papírt. Emer, Alice, intettem Jonathan felé, aki csendesen ült a sarokban. Kérem, erősítse meg ennek a dokumentumnak a hitelességét. Jonathan lassan felállt, és a táblához lépett. Én vagyok Jonathan Ellis, a Morrison és Blake ügyvédi iroda partnere.
2008-tól Eleanor Whitford személyes ügyvédje voltam egészen a haláláig 2021-ben. Megerősíthetem, hogy ezt a végrendeletet 2019. szeptember 12-én készítettük el az én jelenlétemben, 2 független notárius tanúskodása mellett, az eredeti példány pedig a Chase Private Client letétjében található. Robert Hurtley a dokumentumot vizsgálva meglepődve emelte fel a szemöldökét. Ez a végrendelet kvekvat 51%-át is magában foglalja a Whitford Properties részvényeiből. A tekintete rám irányult. Önnek, Miss Whitford. A teremben zúgás kezdődött, Miranda hangja most már cseppet sem volt magabiztos. Ez hamisítvány, mondta, de az érvelése gyenge lábakon állt. Nem az, jött Jonathan válasza azonnal. És javaslom, hogy ne vádaskodjon csalással bizonyíték nélkül, Miss Whitford. A Morrison és Blake hírneve önmagáért beszél. Gerald dühösen csapott az asztalra. Ez abszurd. Az anyám beteg volt. Manipulálták őt. Manipulálták, kérdeztem, miközben előhúztam a telefonomat. Talán szeretné ezt megmagyarázni? Megnyomtam a lejátszás gombot, és a 2018-as igazgatósági ülés hangfelvétele betöltötte a szobát. Apám hangja hallatszott, Eleanor 81 éves. Nem érti a modern üzletet. Csökkenteni akarom a szavazati jogát 10%-ra. A felvétel véget ért, és a csend, ami követte, mindent betöltött. Ez a felvétel, Gerald arca egy árnyalatnyit sötétebbé vált. Ez egy privát igazgatósági megbeszélés volt, amelyen Eleanor részt vett. Hangomat megőrizve válaszoltam, jogában állt rögzíteni, mint részvényes. Robert Hurtley letette a végrendeletet, az arca hirtelen megkeményedett. Miss Whitford, olvassa fel a vonatkozó részt, kérem. Bólintottam, mély levegőt vettem, és elkezdtem olvasni. Unokámnak, Dulce Olne Whitfordnak 51%-át hagyom a Whitford Properties LLC részvényeimnek, valamint az ahhoz kapcsolódó összes szavazati jogot. Megálltam, hagyva, hogy a szavak leülepedjenek. Ezt a hagyatékot teljes tudatában adom, hogy fiam, Gerald, hogyan bánt Deweyval. Őt kizárták, megvetették és megfosztották a lehetőségektől, nem a képességei miatt, hanem a támogatás hiánya miatt. Miranda fuldokolva hallgatta, ahogy kiejtem a szavakat. Dooley nem lassú. Deweyt elhagyták, és nem engedem, hogy apja előítéletei tovább éljenek a halálom után. Közvetlenül apámra néztem. Gerald összekeverte a képesítéseket a karakterrel, a diplomákat az értékkel. Megpróbálta megfosztani a szavazati jogomtól, mert átláttam rajta. Marginalizálta Dulceté, mert ő emlékeztette arra a fajta emberre, akivé nem akar válni. Gerald nem szólt egy szót sem, és észrevettem, hogy a kezei remegnek. A végrendelet így zárul, én építettem fel ezt a céget a semmiből. Én választom ki viszi tovább. Én választom Dulceté. Robert Hurtley levette az olvasó szemüvegét. Jonathan, megerősítheted, hogy ez a dokumentum jogilag kötelező érvényű? Igen, megerősítem, válaszolta Jonathan. A 2015-ös végrendeletet felülírták. A pillanattört része alatt Dulcie Whitford lett a Whitford Properties többségi tulajdonosa. Margaret Coleman titokzatos mosollyal az arcán figyelte a történéseket. Richard Hoyloway és Susan Parker egymásra néztek, a csendes feszültség a levegőben vibrált. És most, életemben először, láttam, hogy apám tekintete nem megvetéssel, hanem félelemmel teli. Ez még nem bizonyít semmit, mondta Miranda, de a hangja már törékeny volt, mint a reggel első napsugarai. Még ha a végrendelet érvényes is, Dulcie nem rendelkezik üzleti tapasztalattal. Nem tudja vezetni a céget. Nem akarom vezetni a céget, válaszoltam, és a teljes igazgatósághoz fordultam. Csak azt kérem, vizsgálják meg a tényeket. Kihúztam a portfóliómból a 2018-as igazgatósági jegyzőkönyvet. 2018. március 14.
Gerald Whitford indítványozta a 2018-07-es határozatot, amely csökkentette Eleanor Whitford szavazati részesedését 51%-ról 10%-ra. Az indoklása: kerestem a szöveget. A megalapító már nem képes megérteni a modern üzleti működést. Ez ki lett emelve az összefüggéséből, mondta Gerald, miközben a határozatot 2 szavazat híján elutasították. Eleanor és Margaret Coleman szavazatai döntöttek. Margaretre néztem. Ez pontos? Kérdeztem. Ő lassan bólintott. Igen. Eleanor azon az estén felhívott. Azért volt letaglózva, mert a fia megpróbálta elvenni tőle mindazt, amit felépített. Gerald megpróbálta elhárítani a figyelmet. Ez már régi történelem. Ez bizonyíték, vágtam közbe. Bizonyíték arra, hogy a nagymamám nem szenvedett csökkent képességtől, amikor azt a 2019-es végrendeletet megírta. Ő meg akarta védeni magát a saját fiától, és engem is meg akart védeni. Robert Heartley körbenézett az asztalnál. Van valakinek olyan dokumentuma, ami ellentmond a bemutatottaknak? Csend. Gerald. Apám állkapcsa megfeszült, de nem jött ki hang a torkán. Miranda. A nővérem a táblázatra merett, tökéletes nyugalma teljesen megremegett. Richard Holloway először szólt hozzá. Robert, azt hiszem, szünetet kell tartanunk, és jogi tanácsot kell kérnünk ezeknek a dokumentumoknak a felülvizsgálatához. Egyetértek, mondta Hartley, miközben az órájára nézett. 15 perc múlva újra összeülünk. Jonathan, kérlek, maradj elérhető. Az igazgatóság tagjai felálltak, és halkan beszélgetni kezdtek. Gerald mozdulatlan maradt, az anyja portréját bámulta a falon. Kíváncsi voltam, érzi-e, hogy ő figyeli. A 15 perc lassan 45-re nyúlt. A jogi tanácsadó, egy vékony ember, akit Pattersonnak hívtak, akit sosem láttam, végig a telefonján volt elfoglalva, Morrisonnal és Blake-el, a Chase privát ügyfelével és a New York-i állami bíróság irattárával. Egyedül ültem az asztal végén. Jonathan Ellis hozott egy pohár vizet. Margaret Coleman megpaskolta a vállamat, amikor elhaladt mellettem. Gerald és Miranda a sarokba húzódtak, suttogó vitájuk egyre hevesebbé vált. Végül Patterson visszatért az asztalhoz, és suttogott Robert Hartley fülébe. Hartley arca elárulta az érzéseit, először meglepődött, majd eluralkodott rajta a lemondás. Kérem, foglaljanak helyet, mondta. Az igazgatósági tagok visszaültek a helyükre. A szoba feszültsége olyan mértékben megnőtt, hogy szinte tapinthatóvá vált. Jogi tanácsadónk megerősítette a következőket, kezdte Hartley, miközben a jegyzeteiből olvasott. Miss Whitford végrendelete érvényes New York állam törvényei szerint, és felülírja az összes korábbi végrendeleti dokumentumot. Azonnali hatállyal Julianne Whitford a Whitford ingatlanok részvényeinek 51%-át birtokolja. A teremben egy hirtelen lélegzetvétel hallatszott, ahogy Hartley folytatta a bejelentést. Mint többségi részvényes, Miss Whitfordnak joga van javaslatokat tenni az igazgatóságnak, beleértve a vezetői kérdéseket is. Rám nézett. Miss Whitford, van-e bármilyen javaslata, amit elő kíván terjeszteni? Felálltam. A szívem hevesen vert, de a hangom határozott maradt. Egy javaslatom van. Gerald felállt a helyéről. Robert, ez, kezdte, de Hartley hangja váratlan határozottsággal megszakította. Wille, Gerald. Miss Whitfordnak van lehetősége. Gerald arca szürkévé vált, és visszaült. Körbenéztem a 12 ember között, akik eddig sosem gondolták volna, hogy képes vagyok bármit is tenni. Most azonban mindannyian az én döntésemre vártak. Kezemben volt az erő, hogy tönkretegyem apám karrierjét. Gondolatban megidéztem a nagymamám szavait, és meghoztam a döntésemet. Nem javaslom Gerald Whitford leváltását a vezérigazgatói posztjáról.
A teremben megfeszültek a légkör szálai. Miranda feje felfelé kapott, még Margaret is meglepődött. Amit javaslok, folytattam, az a bizalmi szavazás. Az igazgatóság dönt arról, hogy Gerald Whitford megtartsa a bizalmát, mint a Whitford Properties vezérigazgatója. Ha a többség bizalmatlan, lemond. Ha a többség bizalmat szavaz, akkor nem fogok beavatkozni az operatív vezetésbe a többségi részvényes időszakomban. Ez abszurd. Állt fel Miranda. Egy látványossággá, egy bosszú fantáziává alakítod ezt. Nem, néztem a szemébe. Ez vállalati irányítás. Ugyanaz a folyamat, ami minden jól működő cégben megtalálható. Ugyanaz, amit nagymamám, Eleanor, 40 évvel ezelőtt rögzített a belső szabályzatunkban. Megálltam egy pillanatra. Ha apának van a bizalom a testülettől, akkor nincs mitől félnie. Robert Hurtley hosszasan tanulmányozott. Valami tiszteletfélének az árnyéka villant át az arcán. Van-e másodlagos javaslat erre? Másodlagos, mondta Margaret Coleman, habozás nélkül. Akkor szavazzunk. Azok, akik bizalmat szavaznak Gerald Whitfordnak, mint vezérigazgatónak, emeljék fel a kezüket. 4 kéz emelkedett, Gerald szövetségesei, akik az ő ajánlásainak köszönhetően ültek az igazgatóságban. Akik bizalmatlanok? Kérdezte Robert, és 7 kéz emelkedett a levegőbe. Kétszer is megszámlálta. Aztán letette a tollát. A javaslat 7-4 arányban, egy tartózkodással elfogadva. Geraldra nézett. Emer Whitford, az igazgatóság bizalmatlanságot szavazott. A belső szabályzatunk 14,3 szakasza szerint 30 nap áll rendelkezésedre, hogy benyújtsd a lemondásodat. Gerald nem mondott semmit. Csak állt és rám nézett, igazán. Talán életemben először vártam, hogy dühöt, gyűlöletet vagy fenyegetéseket lássak rajta. De amit láttam, az rosszabb volt. Felismerés. Az a tudás, hogy teljesen alábecsült, és most mindent elveszített. Szó nélkül távozott. Tudom, hogy néhányan most azt gondoljátok, miért nem rúgta ki? Miért adta neki a lehetőséget, hogy megtartsa a munkáját? Mert a bosszú nem igazság. A családtagok tönkretétele nem oldja meg azokat a sérelmeket, amiket okoztak neked. Nagymamám nem arra nevelt, hogy kegyetlen legyek, hanem arra, hogy igazságos. Ha ezzel egyetértesz, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, és kapcsold be az értesítéseket, mert a történetnek még messze nincs vége. Most térjünk vissza ahhoz, ami a tárgyalóterem után történt. Gerald a privát folyosón találkozott velem, Priscillával az oldalán. Valaki biztosan hívta őt a szünet alatt, mert az arca könycseppekkel volt tele, a sminkje elkenődött. Te, kezdte Gerald, hangjában alig volt uralkodás. Te hálátlan, ravasz Gerald. Priscilla rátette a kezét a karjára. Nem itt. Nem itt. A következő pillanatban Gerald felháborodottan folytatta. Éppen most romboltad le a családunkat 12 ember előtt. Én azonban nem hátráltam. Nem romboltam le semmit. Csak az igazságot mondtam. Az igazság? Gerald keserűen nevetett. A nagymamád manipulálták. Az a jogász, Alice, biztosan rábeszélte nagyit, hogy ezt a végrendeletet 5 hónappal azután írja, hogy megpróbáltad megfosztani őt a hatalmától, mert pontosan tudta, ki vagy. A hangom nem remegett. Nem azért buktál el, mert elárultalak, hanem mert te árultad el őt. Priscilla előrelépett. Dulce, kicsim, meg kell értened. Mi megpróbáltunk védeni téged. Mindig küzdöttél. Nem akartuk, hogy nyomás alatt érezd magad. Ti nem védtetek engem. Megsemmisítettetek. 28 évnyi csend öntötte el a szavakat. Minden karácsonyi vacsora, minden családi fénykép,
Minden beszélgetés, amiben Miranda sikereit emlegettétek, miközben én nem léteztem számotokra. Az nem védelem volt. Az elhagyás volt. Ez nem igazságos. Igazad van, nem volt igazságos. Találkoztam anyám tekintetével. Az egész életemet arra fordítottam, hogy bebizonyítsam, méltó vagyok erre a családra. Most már nem akarom bizonyítani. A dokumentumok magukért beszélnek. Gerald megragadta a karomat. Ez még nem ért véget. Meg fogjuk támadni a végrendeletet. Támadni? Kiszabadultam a szorításából. Veszíteni fogtok. És tudjátok is. Mert nagymama Eleanor minden eshetőségre gondolt, beleértve ezt is. Az lift felé indultam. Mögöttem hallottam anyám hangját. Dulce, várj! De én nem vártam. Életemben először nem volt szükségem az engedélyükre, hogy távozzak. Az lift ajtaja bezárult a szüleim arca előtt. Hátam a fémlapnak dőlt, végre megengedve magamnak, hogy levegőt vegyek. A múlt 2 órájának adrenalinja kezdett alábbhagyni, valami váratlan következményével. Nem diadal, nem elégedettség, hanem gyász. Éppen most vágtam el 28 évnyi reményt, hogy a dolgok megváltoznak, hogyha elég türelmes, elég csendes, és elég jó vagyok, a szüleim végre észrevesznek, és úgy szeretnek, ahogy Mirandát. Ez a remény most halott volt. Én magam öltöttem meg. Az lift 42 emeletet süllyedt. Mire a lobbiba értem, letöröltem a könnyeimet és kisimítottam a kölcsönzött blézeremet. Jonathan Elisa biztonsági pultnál várt. Ez, kereste a szót. Kiemelkedő. Szükséges volt. A nagymamád egyetértene. Lépésről lépésre mellém szegődött, miközben az ajtó felé indultam. Most mi következik? Az este sötétsége lassan ráterült a városra, ahogy Dooley Whitford hazafelé tartott. Az elmúlt napok eseményei, a családja elvesztése és a cég irányítása feletti küzdelmek mind-mind a fejében kavarogtak. Alig tudta elképzelni az életét a családja nélkül, akik eddig mindenben támogatták. A vállalat, amit a nagymamája épített, nem csupán egy üzlet volt számára, ez volt az öröksége, a családja szíve. Megállt a forgóajtónál, és mély levegőt vett. Nem vágyott arra, hogy vezérigazgató legyen. Soha nem is akarta. Csak azt szeretné, hogy a cég, amit a nagymamája alapított, olyan emberek irányítása alatt álljon, akik valóban törődnek vele, nem pedig olyanok, akik csak a saját örökségüket látják benne. Alice lassan bólintott, jelezve, hogy megérti. A vezetőség szeretne veled találkozni, átbeszélni a váltás terveit és azt, hogy milyen szerepet töltesz be a jövőben. Értem, de nem ma, válaszolt Dooley. Átpréselte magát az ajtón, és érezte, ahogy a manhattani napfény az arcát éri. Ma csak Dooley Whitford szeretne lenni, nem részvényes, nem áldozat, nem szimbólum. Holnap pedig visszanézett a Whitford toronyra, a 42 emeletes üvegből és acélból készült épületre, amely a családja nevét viselte. Holnap újraépíti az életét. 2024. május 19-én, 16 órakor Gerald Whitford aláírta a lemondó levelét. Dooley nem volt ott. Egy e-mail érkezett Robert Hartley-től, amelyben értesítette a történtekről. Tisztelt Whitford kisasszony, az apja lemondott, hatályos június 15-től. A vezetőség engem nevezett ki ideiglenes vezérigazgatónak, míg tart a keresés a végleges vezetésre. Ezen felül a vezetőség formális pozíciót ajánl önnek, mint stratégiai tanácsadó. Ez a szerep lehetővé tenné, hogy részt vegyen a fontos döntésekben, miközben meghatározza a hosszú távú viszonyát a céggel. Kérem, tudassa velem a véleményét. Üdvözlettel, Robert Hartley. Dooley 3-szor olvasta el az e-mailt, megszokásból, majd továbbította Jonathan Ellisnek véleményezésre. Válasza 1 órán belül megérkezett, tiszta ajánlat. Nincsenek rejtett feltételek.
Gratulálok, Dulce! Aznap este egy általános e-mailt küldtek ki a Whitford Properties csapatának. Június 15-től Gerald Whitford lemond a vezérigazgatói posztról, Robert Hartley ideiglenes vezérigazgatóként fog szolgálni. Ezen felül a vezetőség üdvözli Dooley Whitfordot, mint stratégiai tanácsadót, többségi részvényesként. Köszönetet mondtunk Geraldnak az évekig tartó szolgálatáért, és sok sikert kívántunk a jövőbeni törekvéseihez. Dooley telefonja zúgni kezdett az üzenetektől. Olyan kollégák írtak neki, akikkel 2 éve dolgozott együtt, akiknek a nevét még sosem tudták, most pedig kávéra hívták, hogy újra találkozzanak. A legtöbb üzenetet figyelmen kívül hagyta, de egy különösen megütötte a fülét. Patricia Morales, egy ügyvezető asszisztens, aki 1987 óta dolgozott a cégnél, és közvetlenül a nagymamájával dolgozott együtt, írta: Dooley, Eleanor mindig rólad beszélt. Azt mondta, te másképp látod a dolgokat, mint mások. Ma végre megértettem, mit is akart mondani. Üdvözlünk a vezetőségben. Nagyon büszke lenne rád. Ezt az üzenetet megőrizte. Néha a megerősítés nem a családtól érkezik. Néha ez még jobb is. Egy héttel később a hír nyilvánosságra került. A New York Business Journal címlapján hirdette: Whitford Properties, válság a cég körül. Az alapító unokája átveszi az irányítást, miután titkos végrendelet kerül elő. Az írás nem nevezte meg Dooleyt közvetlenül, a vállalati titoktartási törvények ezt megakadályozták, de aki a manhattani ingatlanpiacon mozgott, pontosan tudta, kiről van szó. A drámai események során a Whitford Properties birodalom örököse helyét egy eddig ismeretlen családtag vette át. A cégvezetéshez közel álló források a váltást régóta esedékesnek tartották, és aggodalmukat fejezték ki a korábbi vezérigazgató stílusa miatt. Gerald és Priscilla lemondták a Metropolitan Museum gálán való megjelenésüket, a közönség számára egészségügyi okokra hivatkozva. 3 befektető partner kifejezetten velem kíván találkozni, nem az apámmal vagy az igazgatósággal, hanem velem. 2 partner, 1 órás beszélgetés után megerősítette, hogy folytatni fogják a kapcsolatukat a Whitford Properties-szel. Évek óta aggódtunk Gerald vezetési stílusa miatt, vallotta be az egyikük. A nagymamád valami különlegeset alkotott. Jó látni, hogy a vízióját megvédik. A társadalmi következmények azonnal érezhetővé váltak. A szüleim barátai hirtelen emlékezni kezdtek a korábbi elköteleződésekre, a jótékonysági eseményekre szóló meghívók pedig elapadtak. A Whitford név, ami egykor minden ajtót megnyitotta Upper Insidon, most már egy csillagot viselt. Nem örültem a megaláztatásuknak, de a veszteségük miatt sem gyászoltam. Margaret Coleman szombat reggel felhívott. Hogy bírod? Kérdezte. Még nem tudom. Kérdezd meg 6 hónap múlva. Igazságos. Ekkor egy pillanatra elhallgattunk. Eleanor pontosan így kezelte volna a dolgot. Tudod, a bizalom szavazása ahelyett, hogy kirúgták volna, esélyt adni neki, amit nem érdemelt meg. Gyengéden felnevetett. Mindig is azt mondta, hogy a kegyelem a végső hatalmi lépés. Hosszú ideig gondolkodtam ezen a beszélgetés után. A kegyelem nem volt gyengeség. A kegyelem választás volt. És először a választás az enyém volt. 2024. június 8. 3 héttel az igazgatósági ülés után, délután 2-kor csörgött a telefonom. Dulce. Anyám hangja kisebbnek tűnt, mint valaha. Beszélhetünk? Csak mi ketten. Elfogadtam, hogy találkozzunk a Midtownban egy kávézóban. Semleges terület, ahol nem fenyegetett, hogy Gerald megjelenik ügyvédjeivel. Amikor megérkeztem, Priscilla már ott ült. Valahogy idősebbnek tűnt. Az alapos smink sem tudta eltakarni az alatta bujkáló fáradtságot. Köszönöm, hogy eljöttél. Kezét a megérintetlen kávéscsésze köré fonva mondta. Tudom, hogy nem érdemlem meg.
Mit akarsz, anya? Kérdeztem. Bocsánatot szeretnék kérni. Az a szó, ami mindent elmondott. Azért, ahogyan bántunk veled? Azért, amit mondtunk? Azért, amit nem mondtunk? Rossz okból kérsz bocsánatot, vagy mert tényleg megbántad? Tettem fel a kérdést, amely úgy lógott közöttünk, mint a füst. Mindkettő ismerte be végül. Szégyellem mondani, de mindkettő. A szemei könnybe lábadtak. Annyira az Miranda sikerére koncentráltam, a látszat fenntartására. Azt mondtam magamnak, hogy védünk téged az elvárásoktól, amiket nem tudsz teljesíteni. De ez hazugság volt. Azt mondtam magamnak, hogy így nem kell bűntudatot éreznem. Hagytad, hogy apám értéktelennek nevezzen a család előtt, az üzleti partnerek előtt. Egyetlen alkalommal sem védétéje meg. Tudom. Egy könycset futott végig az arcán. Tudom, és soha nem tudom megváltoztatni, de Dúli, nem akarom teljesen elveszíteni téged. Nem tudom, hogy ez egyáltalán lehetséges-e már, de muszáj megpróbálnom. Néztem ezt a nőt, aki 28 évig volt az anyám, aki gyerekként befonta a hajamat, de felnőttként elfelejtette a születésnapomat. Az elmúlt 20 évet nem tagadhatom le, mondtam lassan. De hajlandó vagyok megpróbálni valami újat építeni, valami őszintét. Miranda bólintott, szavak nélkül. Ez még nem volt megbocsátás, de egy kezdet. 2024. augusztusában, 2 hónappal később, Miranda felhívott, miközben a Central Parkban sétáltam. Majdnem nem vettem fel. Tudom, hogy nincs jogom kérni, de találkozhatnánk. Van valami, amit mondanom kell. A Bethesda-kút melletti padon ültünk le. Az auguszi hőség súlyként nehezedett ránk. Miranda másnak tűnt. Az egész életében viselt tökéletesség páncélja megrepett. Sötét karikák a szeme alatt, a haja gondatlanul hátra tűzve. Terápiára járok, mondta előzmények nélkül. Május óta 3-szor egy héten. Az jó. Brutális. Nevetett, de nem volt benne vidámság. Kiderült, hogy a kiválasztott szerep nem is ajándék. Ez egy másfajta ketrec. Vártam. Apának elvárása volt, hogy tökéletes legyek. Minden osztályzat, minden elért cél, minden díj sosem volt elég. Csak az alap, ami a következőhöz kellett. A szökőkútra nézett, és azon gondolkodott, hogy hogyan bántak veled. Megpróbáltam magamnak mondani, hogy ez csak így van. Te más vagy. Hogy megvédjelek azzal, hogy nem állok ki ellenük. Nem védétél meg engem. Nem, én magamat védtem, mert ha védtelek volna, én is célponttá váltam volna. Végre rám nézett. Ez nem mentség. Csak az igazság. Mit akarsz tőlem, Miranda? Semmit. Nem érdemlek semmit. A hangja megremegett. Csak azt akartam, hogy tudd. Most már látlak. Tényleg látlak. És sajnálom, hogy nem néztem rád korábban. Csendben ültünk. 2 testvér, akik ugyanabban a házban nőttek fel, mint idegenek. Végül én mondtam ki, nem tudok visszamenni a régi időkbe. De nem is akarok ellenségeskedni. Talán újra kezdhetnénk. Miranda szemei könnyekkel teltek meg. Ezt szeretném. Nem olyan testvérkapcsolat volt, amire gyerekként vágytam, de talán valami valósággá válhat belőle. 2024. novemberében, 6 hónappal a vezetőségi értekezlet után, saját lakásba költöztem Brooklyn Heights-ban. Egy hálószobás, régi építésű ház, kilátás a hídra, amelyen a nagyanyám átkelt, hogy az első irodájába menjen 1965-ben. A bérleti díj több, mint amit valaha is fizettem, de most meg tudtam engedni magamnak. Az új fizetésem, mind a fenntartható fejlődés igazgatója a Whitford Properties-nél,
évi $185,000 volt, plusz osztalék a részvényeimből. A cím az én ötletem volt, egy új részleg, amely a zöld építési gyakorlatokra, a fenntartható ingatlanra és a környezeti hatásvizsgálatokra fókuszált, olyan innováció, amelyet a nagyanyám is támogatott volna, ha még élne. Gerald havonta egyszer hívott, rövid beszélgetésekkel, udvariasan. Érdeklődött az időjárásról, az új lakásomról, a munkámról. Mindketten úgy tettünk, mintha a múlt nem történt volna meg. Így könnyebb volt. Priscillával 2 hetente ebédeltünk. Lassacskán, ügyetlenül, ő is kezdett engem emberként látni, nem pedig problémaként. Nem olyan anya-lánya kapcsolat volt, amiről álmodtam, de őszinte volt, ami több, mint amit valaha is megéltünk. Néha hétvégente kávéztunk Mirandával. Az életünk egy új fejezetébe léptünk, ahol végre igazán megismertük egymást. A lány mesélt nekem azokról a terhekről, amelyeket évek óta cipel, és én megosztottam vele a magányom történetét. Egyikünk sem próbálta elhazudni a múltat, mindketten tudtuk, hogy nem volt könnyű. De most, együtt írtunk egy új történetet, tele reménnyel és lehetőségekkel. Az apám régi, kopott falu lakásában a nagymamám portréja lógott a falon, az a kép, amely évtizedeken át figyelte a tanácsterem eseményeit. Néha, amikor az esti fény éppen úgy esett, úgy tűnt, mintha mosolyogna. Megcsináltad, grandma, gondoltam magamban. Te adtad nekem a szükséges eszközöket. Csak elég bátornak kellett lennem ahhoz, hogy használjam őket. 6 hónappal ezelőtt még láthatatlan voltam. Most pedig végre önmagam lehettem. Visszatekintve, most már megértem valamit, amit 27 évesen még nem tudtam. A nagymamám nem azért hagyta rám a cég 51%-át, mert jobbnak tartott Mirandánál. Hanem mert tudta, hogy nem engedem, hogy a hatalom megfertőzzön, ahogy az apámat tette. A diszlexia nem a hibám, része annak, aki vagyok, olyan, mint a vizuális memóriám, a türelmem és a képességem, hogy észrevegyem azokat a mintákat, amelyeket mások figyelmen kívül hagynak. Azok a dolgok, amelyek miatt lassúnak tartottak a szüleim, valójában azok voltak, amelyek segítettek meglátni az igazságot, amikor mindenki más elfordult. Gerald a teljesítmény, a végzett cég és a szakmai eredmények alapján ítélte meg az embereket. Eleanor viszont a jellemet, a kedvességet és azt nézte, hogyan bánik valaki azokkal, akik nem tudnak védekezni. És most végre, én is megítélhetem a saját értékemet. Nem az alapján, amit a szüleim mondanak, nem az alapján, amit a nővérem elért, és nem az alapján, amit egy idegen az interneten gondol, hanem a saját normáim, saját mércém és saját igazságom szerint. Ha ezt nézed, és úgy érzed, hogy magadra ismersz a történetemben, ha valaha is te voltál az, akit figyelmen kívül hagytak, akit elutasítottak, vagy akiről azt mondták, hogy sosem fog elérni semmit, szeretném, ha tudnád, nem szükséges titkos örökség ahhoz, hogy bizonyítsd az értékedet. De meg kell engedned magadnak, hogy ne keres mások jóváhagyását, akik sosem fogják azt megadni. A határok nem falak, ajtók, amelyek lehetővé teszik, hogy te döntsd el, ki férhet hozzá az életedhez és milyen feltételek mellett. A családom 28 éven át bántott, de nem volt szükségem arra, hogy visszavágjak, hogy megtaláljam a békét. Csak annyira volt szükségem, hogy ne várjak tovább, hogy észrevegyenek, hanem elkezdjem észlelni önmagam. Ez az igazi örökség, amit a nagymamám hagyott rám. És senki nem veheti el tőlem. Ha ez a történet fontos volt számodra, ha emlékeztetett arra, hogy az értékedet nem a körülötted lévők határozzák meg, szeretném hallani a véleményedet. Iratkozz fel, nyomd meg a harangot, és hagyj egy kommentet, amelyben megosztod a saját történetedet. Ha pedig több hasonló történetre vágysz, amelyek arról szólnak, hogyan találtak bátorságot az emberek, hogy kiálljanak magukért, nézd meg a leírásban található linket. Köszönöm, hogy itt voltál, köszönöm, hogy meghallgattál. A legközelebbi viszontlátásra!